Mindjárt elkések a suliból. Gyorsan mennem kell. Mit csináljak? Nyugodjak le. Hú, mit kell csinálni? Már el is felejtettem az iskolát. Hát, tényleg meg kell néznem, hogy hol van anya. Anya, hol vagy? Anya, anya. Nincs itt. Itt egy levél. Ez anyától van. Aha. Mi van? Másik suliba fogok menni. Én nem akarok másik suliba menni. Na mindegy. Mennem kell. És a címe az mi? A címe is megvan. Jóval megyek. Gyorsan beállok a mociba, és akkor indulok. Sietni fogok a suliba, hogy el ne késsek. Jaj. Jó, wow! Na sietek. Mindig rossz történik. Megjöttem. Itt az új hely. Milyen furcsa. De azért elég kedvesen néznek ki. Hát, menjünk. Sziasztok. Nem hiszem el náluk, még nem csöngetett be. Úristen, már csöngetnek is. Mit nézel? Mennem kell órára, becsöngettek. Menjünk órára. Gyorsan megyek órára. Én is megyek. Wow. Alig tudok ezen megállni. Júj. Na mindegy, én csak itt unatkozni fogok egész végig. Tesó, te meg tudsz állni? Nem, én meg tudtam állni. Jó, de azért nem vagy a tesóm. Jó, tudom, nem vagyok a tesód. Hát barátok vagyunk, na. Igen, barátok vagyunk. Hát akkor kezdjük is el az órát. Jó napot kívánok! Jó napot! Magát még nem láttam itt. Én azt hiszem az új diák vagyok. Az új diák? Jó, mutatkozz be a többieknek. Én Roxy vagyok, és a kedvenc színem a fekete, és a fehér, a kék, meg stb. És ennyi. És hol a helyem, tanárnő? Ó, hát a helyed? Itt van elől.